Schmidt András vagyok, Győrben élek, a Kazinczy Ferenc gimnáziumban járok, 5-es vagyok, és azért szerettem megfőzni, mert én szeretek vetni, és nagyon érdekelt, hogy amiket megtermelek, hogyan dolgozzák fel, és most a kedvenc ételemet, a paellát fogjuk elkészíteni. És most nézzék el nekem a következő érzelmes jelenetet. A paella Spanyolországból, azon belül Valencia régióból származik, de ez már Spanyolország nemzeti étele lett, és minden régió másképp készíti el. A valenciaiak például régen nyúlból, csigából készítették, azért mert a csigához könnyen hozzáférhettek, és nyulat meg lehetett lőni, vagyis fogni a mezőn. És most a zöldséges alapot, a sofritót fogjuk először elkészíteni, ami hagymából, paprikából, vagyis kétféle paprikából és fokhagymából áll. Oké, el is gyújtom a tüzet. A fokhagymát a paellából nem kell sajnálni, ez lesz a lelke gyakorlatilag az ételünknek. Akkor hozzáadjuk a vöröshagymát. Lányra veszem, és most felvágjuk a többféle paprikát. Sok paprika kell ebbe az ételbe, ez mór hatást tükröz. Tengerpartokon a tengergyümölcseivel készítik el, de ez most, mint még nem mondtam, csirkés lesz. A hagymánk már elérte azt a bázist, hogy hozzáadjuk a többi hozzávalót, nevezetesen a fokhagymát. És a paprikát. És ezt jól elkeverjük. Izgalmas ízek keverednek itt. A sofritóhoz most teszem hozzá az utolsó zöldséget, a paradicsomot. És ezt jól elkeverem. A paradicsomtól szépen levet fog ereszteni a paella, és amíg ezek itt párolognak, felvágom a csirkét, sóval, borssal és egy kevés olívaolajjal fogok megfűszerezni, és így teszem bele majd a zöldségek mellé. Amikor már forr a zöldségünk, ami most érkezett el, beletesszük a sózott, borsozott, kockára vágott csirke mellett. Friss aprított rozmaringot és zöld borsót teszek bele. Nagyon jól alakulnak itt az ízek. A rist most átlapátoljuk a paellába, és hozzáadjuk a fűszerek királyát, a sáfrányt, aminek az értéke a középkor óta máig is felbecsülhetetlen értékű. Bemutatom a sáfrányt. Ebből csak egy
pici csipetet teszünk az ételünkbe. Ez szépen arany-sárgává fog színezni, és csodás ízt ad neki. Elkészült a csodás paelljánk, és nagyon jó étvágyat kívánok hozzá!